Sziasztok! Tájföldön járunk kocsangon, és a mai videóban tartsatok velem, hiszen a rengeteg tipp és látnivaló mellett megnézzük, hogy mi a kocsang top 10, vagyis a 10 legjobb hely itt a szigeten. Csomár Zoltán bemutatja. Jussunk el Pattajából kocsangra. Milyen szép buszok van, nézzétek meg. Rengeteg módja van arra, hogy eljussunk egyébként kocsangra. Mi a one2go.ag-en vettük a jegyet, 650 baht volt. Innen Pattajából, de Bangkokból is van transfer. A minibusz, azt látjátok, ennyire minibusz. Ez egy nagy busz. És ebben az árban benne van az, hogy eljönnek a szállodába, érted, fölraknak a kompra, áthajóztatnak, és még onnan el is visznek magába a kocsangi szállásodra. Ez mind így együtt 650 baht per fő. Ána Resort Kocsang, megérkeztünk! Action! Kezdjük az elején. Kocsangon brutálisan jó szállások vannak, teljesen megfizethető áron. Ezen szállások 95%-a a nyugati oldalon helyezkedik el. A sziget közepe egy természetvédelmi terület, tehát nem lehet átvágni a nyugati és a keleti part között, mindenképpen körbe kell menni. A jó lokáció kiválasztása nagyon is fontos lehet a programok szempontjából. És bizony, a keleti oldalon is nagyon sok szép hely van. És egy nagyon jó tanács, hogy ha már itt vagytok Kocsangon, végre jó szigetet mondtam, nem tudjátok, ez a harmadik felvétel. Szóval, ha már itt vagytok Kocsangon, akkor minimum 4 nap, de inkább 8. Vagy a kettő között valahol, de mindenképpen hosszú időre gyertek, mert annyi itt a program és annyi a látnivaló, hogy kevés lesz ez az idő. És ami még nagyon fontos, egy napot mindenképpen szálljatok arra rá, hogyha valami egészen különlegesen jó szállásotok van, mint például nekünk az Ána Resort, akkor egy nap teljen el azzal, hogy itt vagytok a szálláson, kell egy nap rá. Kocsang Phuket után Tájföld második legnagyobb szigete, kevésbé ismert, mint Phuket, Elefánt-szigetnek is hívják. Belsejében trópusi dzsungelek vannak, tagolt hegyvidékes felszínnel, nagyon sok vízesés és kis szigetecske található a partvidéken, gyönyörű partokkal és rengeteg látnivalóval. Bangkoktól csupán 300 kilométerre fekszik, viszonylag könnyen megközelíthető ennek köszönhetően, akár busszal, autóval, vagy Traton keresztül repülővel is. Az ideutazással kapcsolatban, hogy ne legyen nagyon hosszú az ideút, érdemes köztes megállókat keresni, ajánlom például Pattaját, vagy Koh Samet szigetét, ha ezeken a helyeken megszállunk, úgy már lényegesen hamarabb itt vagyunk, és nem érezzük úgy, hogy egy teljes nap eltelt az utazással. A turisták csak nemrég kezdték megismerni, úgyhogy aki a kevésbé felkapott helyekre vágyik, annak teljesen ideális választás ez a sziget. És képzeljétek el, sikerült egy olyan robogot bérelni, ami új. 617 km van benne. Ez is Yamaha, új stílus, 125 köbcenti. Szuper lesz. LED lámpával. Gyerekek, csúcs. 250 baht per 24 óra. Nekem mindig összeszorul a szívem, amikor egy fogságban tartott állatot látok, még itt Tájföldön is, amikor az elefántokról van szó. De az etetés talán egy picit más. Ezeket nem látom, hogy cipeltetnének embereket, ezeket etetni lehet itt. Igazából nem tudom a hátterét, lehet, hogy jobb is az. És hát nagyon cukik, azért hozzá kell tenni. Van itt egyébként egy elefánt fürdetőhely Kocsangon, de arról nagyon sok rosszat olvasni sajnos. Na, jön a Thai box is. Ennyi. Így egyszerre mindent meg tudok nektek mutatni. Lehet menni szombat este meccset nézni.
programok szervezésénél vegyük figyelembe, hogy a helyen mit szeretnénk meglátogatni, a sziget mely részén fekszik, hiszen a nyugati és a keleti part között egy út vezet körbe, és hiába az 50 km-es távolság, ez akár másfél-két óra is lehet egy irányba. Az utak többsége nagyon jó, bár a sziget déli része felé közeledve nem árt óvatosnak lenni, hiszen nagy szintkülönbségek és kanyarok vannak. És egy nagyon fontos tanács nektek, hogy ne égjetek ti se rákvörösre, mint én az első nap tettem. Egy ilyen kapucnis felső, baseball sapka, és arra rá a bukósisak, és így elkerülhetjük az égési sérüléseket a nap végén. És akkor nézzük Koh Chang 10 legjobb helyét. Kezdjük a 10. helyezettel, ami nem más, mint a Kai Bay part. Kai Bay egy igazi családbarát központ, éttermekkel, bárokkal, üzletekkel és szuper szállodákkal. Nappal egy gyönyörű strand vár itt, és a kalandvágyoknak pár kilométeren belül egy vízesés is található a dzsungel közepén. Kezdetben az itt élő családok számára ez egy értéktelen terület volt egészen a 80-as évekig. Kai Bay volt az egyik első terület a szigeten, ahol a helyiek megnyitották otthonaikat az utazók előtt. Aztán a többi már történelem, Kai Bay tengerparti üdülőhelyei közül sok még mindig ugyanannak a családnak a birtokában van, és úgy tűnik elég jól megélnek abból, amit évtizedekkel ezelőtt még értéktelennek tartottak itt. Kai Bay éjszaka is rendkívül hangulatos, tele éttermekkel, bárokkal, üzletekkel és éjszakai lokálokkal. Kilencedik a Tan Mayom vízesés. Mivel a szigeten több vízesés is van, ezért meglátogattunk párat, ezek közül az egyik a Tan Mayom vízesés a keleti parton. Itt van a Tan Mayom Nemzeti Park és vízesés, a belépő 200 baht, a felnőtt, és a gyerek meg 100 baht. Szuper kis program ilyen felhős napos időkre, mint ma van. Ilyen biztonsági kötél van, mert azért elég meredek és elég veszélyes itt a közlekedés, hogy ezt nem árt fogni. Állandóan az életemet kockáztatom a videókért. Hát ez van, srácok. Érik az alájtom. És a vízesés végén ne felejtsünk el hidratálni egy picit, pótoljuk a folyadékveszteséget, mert ebben a párás melegben azt igenis kell, úgyhogy most egy györögdényes sékkel és egy banánsékkel tesszük mi mindezt. A 8. helyen a Long Beach található, egy rendkívül szép part, talán az egyik legmelegebb víz is itt volt a szigeten, legalábbis érzésre. A jó hír, hogyha valaki Koh Changon jár, emellett a beach mellett biztosan el fog haladni, és az ember, ha már itt van, akkor érdemes betérni. Ennyit voltunk a vízbe bent, teljesen kiszívta a kezemet is, jelenthetjük, ez a legmelegebb strand az egész szigeten. Majdnem megközelítette azt a hőmérsékletet, mint otthon a fürdővíz. Nem kell sokat gondolkozni ahhoz, hogy elmerülj a vízben. Az öbölben található még egy tök jó kis étterem, ahol érdemes megenni egy jó tájételt is. Hetedik a Koh Changi mangrove erdősétány, ami az egyik kedvenc helyem a szigeten. Kötelező program Koh Changon ide eljönni a mangrove erdő tanúsvényére. Látjátok, gyönyörű. 2006-ban támadt a helyieknek az az ötlete, hogy építsenek egy sétányt a mangróvefák között, hogy a látogatók megláthassák a sziget egy olyan részét, ami általában megközelíthetetlen. Mai formájában 2019 végén nyílt meg újra ez a sétány, mivel az előző verzió szép lassan kezdett tönkre menni, de felújították, és most már nagyon jó minőségű beton talapzaton áll az egész sétány, ami a maga 500 méteres hosszán vezeti végig a látogatókat az öböl csúcsáig. Egyszerűen lenyűgöző. A csúcspont félúton van, ahol a fák is alacsonyabbak, és csodálatos kilátás nyílik a környező hegyekre és tájra. És itt olvadunk egybe a természettel.
belépés egyébként ingyenes, de a parkolásért fizetni kell. A hatodik a Lonely Beach. Szokás úgy is hívni, hogy Koh-Chang buli helye. A sziget éjszakai életének központja és egy szuper strand. 11 van, és ez itt a nagy éjszakai élet, nincsenek sokan, olyan lightos partik vannak. Kevésbé ismert tény, hogy a Lonely Beach tájneve az Hát Tan Nam, de mára már senki nem hívja így, egyszerűen ráragadt a helységre, a Lonely Beach név. Hát igen, nem sokat. Régebben a hátizsákos utazók nagy kedvence volt ez a hely, de mára nagyon felfejlődött, 3, 4 és 5 csillagos szállodák várják az ide utazókat. Az 5. helyen található a Kong Flu vízesés és nemzeti park, ami Koh-Chang nyugati partján helyezkedik el. A főútról ki van táblázva, nagyon könnyen megközelíthető, a felnőtteknek 200 baht a belépő, a gyerekeknek pedig 100 baht. Ez nem csak egy vízesés, hanem egy csodaszép nemzeti park, így egy 600 méteres túra is vár ránk, mielőtt elérnénk a vízesést, ami egyébként a sziget legnagyobbika a közel 50 méteres magasságával. A vízesés alatt található mini tavacska alkalmas a fürdőzésre, itt lehet hűsíteni egy picit, mielőtt visszaindulnánk a bejárat felé. Bejöttem a halak közé, azért így óvatosan közelítenek ám a lábamhoz. Nem tudom, hogy meg akarnak-e kóstolni, de nem adok nekik esélyt. A 4. az egyik legfelkapottabb hely. Itt Koh-Changon, ez pedig nem más, mint a White Sand Beach. Itt vannak a legdrágább hotelek, a legdrágább resortok és a legjobb éttermek is, és az egyik leggyönyörűbb part is. A White Sand Beach a sziget legészakibb strandja. Itt egy helyen tényleg minden megtalálható. Ideális azoknak, akiknek csak egy napozó ágyra van szükségük a tengerparton, és akiknek a túléléshez mindenképpen szüksége van európai ételekre. Itt nem fogsz találkozni kietlen partszakaszokkal, ez messze a legforgalmasabb és a legtöbb embert vonzó partszakasz a szigeten. Harmadik a Salak Kok halászfalu. Koh-Chang délkeleti részén járunk, és itt betekintést nyerhetünk egy igazi táj halászfalu és közösség életébe. Ha már eljöttünk ide, akkor béreljünk kajakot és evezzünk be a csatornák mentén a mangrove erdőbe. Szerencsére a főszezonban sem találkozunk sok turistával. Várjál! Oké. Innen fogunk indulni, és vár ránk egy 40 perces hajótúra egy privát bóttal. 5 perc múlva indulunk, úgyhogy nektek ez körülbelül 3/10 másodperc lesz. Itt nekünk sapka. Oho! Kopenká! Indul a hajókázás. Salak Kok halászfaluból indul ez a kajak túra, de nem élvezünk. 400 batot fizettünk érte, és olyan határtalan nyugalom van, hogy brutális. Tükörsima a víz, mangrove erdők jobbra-balra. Ez jó. Képzeljétek el, fönnakadtunk. No problem. Itt ennyire alacsony a vízállás. Nem is gondoltuk volna. És megkérdezzük helyi idegenvezetőnket, hogy mit tud erről a kis halászfaluról? Ebben a kis halászfaluban, mint a neve is mutatja, halászattal foglalkozó emberkék és az ő családjaik élnek, és azzal is gyarapítják még a bevételeiket, hogy ide engedik a turistákat, megnézzék az ő kis közösségüket. Emiatt lehetünk most itt, mert ők ezt engedélyezték nekünk.
Open cap. Thank you for your hard work. A második helyezett nem más, mint a Bang Bao öböl. Bang Bao egy kis halászfalu, amely hagyományos tájföldi életmóddal rendelkezik. A falu középpontja egy hosszú híd, amely a parttól kilométerekre nyúlik be a tengerbe. A híd mentén hagyományos halászmerkák sorakoznak, kisebb boltok, éttermek, bárok és szálláshelyek találhatóak. A falu kikötőjében a halászbárkák mellett megtalálhatók olyan turistáknak szánt hajók is, amelyek a környező szigetekre szerveznek kirándulásokat. És Bang Bao nem csak egy öböl és nem csak egy halászfalu, vannak remek strandjai is, amik a sziget legjobbjai között vannak. A kikötőben található piac az egyik legjobb itt a szigeten. Azt nem mondom, hogy jobban jársz, mintha Bangkokban vásárolnál be szuvenírekből, de rendkívül jó áron juthatsz hozzá itt is, szinte mindenhez. Érdemes végig sétálni a mólon, hiszen a végén találunk egy világító tornyot, ami az öböl egyik jelképe is. És ha megéheznénk, akkor talán a sziget legjobb tengeri éttermeit is itt találjuk. És akkor az első a Koh Chang Number One, vagyis a legjobb hely itt Koh Changon szerintünk, és ez pedig nem más, mint szintén a déli részen van, ez Koh Gnam kis szigete, ez egy magánsziget, ide a leghosszabb az út, sajnos nem lehet eljönni a Bang Bao öbölből, ahonnan logikus lenne, illetve hajóval el tudsz jönni, de hogyha ezt a szárazföldön akarod megtenni, akkor teljesen körbe kell menni a szigeten, és ha már itt vagy, akkor bérelj egy kajakot, 200 baht, és tudsz tenni ezen a fantasztikusan szép tájon egy csodálatos kajaktúrát is. Eljöttünk ide a sziget végébe, a Koh Gnam szigethez, és itt fogunk most kajakot bérelni. Ez egy kihagyhatatlan program, ezt mindenképpen játszátok el ti is. Tükörsima a víz, fantasztikus érzés lesz kajakozni, és olyan brutálisan gyönyörű a táj, hogy ilyet tényleg keveset látunk a földön, tájföldön is. Még találtunk kajakot. Viszonylag korán érdemes idejönni, mert ha később jöttök, akkor lehet, hogy már nem lesz. Most még 11 óra előtt van, hát akkor menjünk, szerintem. Én vagyok itt a hátsó motor, te meg az első motor. Ha lusta vagy evezni, természetesen hajóval is áthoznak 200 bahtért. Ennyi volt a távolság. A belépő 200 baht, hiszen ez egy magánsziget. A pici kis szigetecske mindössze 1,5 kilométer hosszú és 1 kilométer széles, nincs állandó lakossága, csak kis vendégházak és egy kisebb szálloda található. A sziget neve Gyöngy jelentés hordoz, és valójában egy csodálatos gyöngy a tengerben. Van egy dupla partja, amelyek közül az egyik a Gyöngy strand, ahol a homok apró, fehér és lágy. A legjobb idő, ha ide látogat, de ez egyébként egész Koh Changra is érvényes, az november és az április közötti időszak. Ilyenkor a legkevesebb az eső, és a legmagasabb a hőmérséklet, és a legtisztább a tenger. Összességében, ha szereted a természetet, a különleges helyeket, a búvárkodást, és egy picit el akarsz menekülni a civilizációtól, akkor ez egy szuper választás ide ellátogatni. És nem utolsó sorban, Koh Gnam a leggyönyörűbb part itt, egész Koh Changon. Amúgy ez a lényeg, part itt, és part ott. A Koh Changos videó mára ennyi volt, remélem, hogy tetszett, rengeteg gyönyörű és szuper helyszínen jártunk, stílszerűen innen a szállásról búcsúzunk. Mi most megyünk tovább Komak szigetére. Ha még nem iratkoztál fel, akkor légy tedd meg, ha tetszett a videó, akkor like, és hogyha érdekel Komat is, akkor maradj itt a csatornán, hiszen onnan is érkezik egy szuper videó.
Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok! Just make me believe that we find someone